Sziasztok mindenkinek! Ebben a mai videóban 3 cipőt hoztam nektek, igazából ez egy haul videó lesz. Az érdekessége az egésznek, hogy tavaszi cipőket vettem, 5 cipőt terveztem, csak 3-at sikerült eddig beszereznem, mert nem volt balerina cipőm, nem volt sportcipőm, nincsen sarum, akartam egy magasabb, ilyen elegánsabb cipőt, és szeretnék egy nyári papucsot is. Akkor kezdjük is el és még különlegessége, hogy ennek a 3 cipőnek az összértéke 5100 forint, durván 5000 forint, ami szerintem elég jó ár, mert azért egy cipő nem kerül ennyibe egy Deichmannba vagy akárhol. Igaz, van rá garancia, meg minden, de én úgy vagyok vele, hogy télen inkább legyen normálisabb cipőm, azért a nagy hó, meg minden jobban megviseli a cipőt, de nyáron igazából, ha egy nyarat nekem kibír ez a 3 hónap, tökéletes. Jövőre úgyis más lesz a divat, úgyis más fazont veszek. Úgyhogy mondom, 5000 forintért vettem 3 cipőt, akkor hát kezdjük a legdrágábbal. Tehát ez a kis barna cipő, ez egy kis műbőrcipő lenne, egy kicsit ilyen égtalpú, magasított, de viszont nagyon kényelmes, és egy kis masni található az orrán, az elején, aminek most nincs itt a közelembe, volt még egy masni itt. Egy dupla masni, egy kötött ilyen fehéres, ilyen hálószerű valami volt, de nekem nem tetszett, úgyhogy kibontottam és kivettem. Egyébként bézszíne van, és tök kényelmes, és például nyára, hogyha mondjuk esik az eső, de mégis valami olyan helyre megyek, akkor ez tényleg jó, és ez minden, tehát ez ősszel is, tavasszal is szerintem tök jól passzol, mindennel fel lehet venni, egyszerű, tényleg 3500 forint, és Debrecenbe az Ázsia Centerbe vettem, de szerintem bármilyen kínaiba beszerezhető, úgyhogy ő lenne az 1-es számú. Jöjjön akkor a második legdrágább, ami most az Oceanbe, a debreceni Oceanbe volt. 1250 forintért van egy pár balerina cipő, és ő lenne az egy tök egyszerű kis fehér balerina cipő, fekete talpa, belül ilyen csíkos mintázattal, pici masnival, anyaga ez az ilyen műbőrös anyag. Annyi nem tetszik benne egyébként, hogy ha belerakom a lábomat, mondjuk lehet, hogy azért, mert ilyen béna lábujjam van, egy kicsit így kidüllemledik, tehát nem olyan jó itt az anyaga, hogy mondjam, de vagy lehet, hogy az én lábformám olyan, viszont 1250 forintot megért, mert az Invázióba 2000 forint a legolcsóbb balerina cipő, ez ilyen tök slassz, mint ez, és 2500-ért már vannak, tudjátok, ezek a lyukacsos, ilyen tök jól szellőző cipők. Hát most 2 tudnék venni annak az árából, úgyhogy ha még csak egy hónapig is hordom, már megérte. Úgyhogy ez az Oceanbe volt, 1250 forint. Remélem látszik is a videóban minden. Akkor legyen egy kis szünet, jöjjön egy táska, ami ehhez a cipőhöz vásároltam bulizni, voltam hétvégén, egy ugyanolyan színű táska, mint a cipő, vagy harmonizál, műbőr, és ilyen nude testszínű, belül pöttyös béléssel, 2 fakja van neki, állítható a pántja, és egy ezüstszínű csat díszíti, 990 forint volt, viszont nem ajánlom nagyobb, hosszabb utakra, mert semmi nem fér bele, tehát konkrétan egy kulcs, egy telefon, esetleg hát ha valaki cigizik, egy doboz cigi, egy rágó, mondjuk én még beletuszakoltam egy pénztárcát, nem vittem, csak úgy belegoltam a pénzt, volt benne 2 rúzs is, egy szempillaspirál, egy kis fésű, aki tudja, az megoldja, tehát bele tudjátok rakni azért a dolgokat, úgyhogy ez 990 volt, Debrecenben a H&K-ba, tehát ez ilyen török divatáru, de inkább kínainak mondanám. És akkor az utolsó cipő, ami már egy kicsit lestrappált, egy hete vásároltam ezt, és elég sokat hordtam, mert egyszerűen beleszerettem. Most nagy divat ez a virágmintás ilyen tornacipőhöz hasonlítanám, hát nekem ez ilyen sportcipőnek gondoltam, ilyen mászkálósnak, egy kicsit koszos.
és ezek amúgy 1008 körül mozognak, de ez 500 forintba került, kerek 500 forint, hát mit kapunk már 500 forintért tényleg? Úgy voltam vele, hogy nézem, hát miért 500 ez, nem találtam meg a hibát, de most már azért előjönnek belőle a hibák, tehát itt egy kicsit megkezdett válni itt a cipő eleje, amúgy ez teljesen új volt, csak mondom, egy ilyen polcon volt, amilyen leértékelt áru volt, és pont az én méretem és talán annyi, hogy egy picit itt is majd meg kell ragasztani, de egyébként semmi, és a belső egy kicsit kijött. 500 forint, amúgy Vaterán is elég jó árban vannak most ezek a cipők, 2502 pár, ha rákerestek, de egyébként 1800-2000 forint körül mozog, vannak ezek ilyen hosszabb szárúakba, illetve rövidebben, szerintem nagyon jól néz ki. Úgyhogy ez a 3 kis cipő volt 5200, meg a táska, tehát ez, amit itt mutattam nektek, durván 6200 forint volt, úgyhogy ne habozzatok, nézzetek körül, nagyon jó cipők vannak, most nagyon jó a divat, úgyhogy remélem jól vagytok, és további szép napot nektek, hamarosan jelentkezem, sziasztok!